Csapka. Nem, ez Zsófi, nem? Zsófi! Nem. Dani! Erika, csak te fogsz rosszul járni, hidd el nekem! Ne harcolj! Nem kell! Ilyet a Dani nem is bántja! Nem kell harcolni, Dani! Gyengéveket nem bántja. Ja. Figyelj, Anika, szerintem vigyázz, mert még a végén megsérülsz, hogy valami, eltöröd valami, de... Tévedtem. Figyelj, Zsófia, meg fogsz állni! Hülye, baszd meg! Most végre egy helyen vannak mindannyian. Mi akkor beáll a képbe, az meg? Na! Nem, ja? Ennyi, pusztuljál be! Ja. Van meg! Vigyázz a telefonomra, Banda! Ugye mellel levésztem. Bazd meg! Ebbe, Banda! Vici útban a gatyának, meg kifog a segged! Viki, nem tudom valami. Viki, elveszed a hajtvidat! Ja? Még jó, hogy akkor lesz valahol, nem vagyok. Enni akar. Viki! Jó, akkor a Viki! Viki! Megölj meg mindent! Hallod, Viki? Van inni valód? Kösz belőle? Köszi. Köszi. Nem mondjuk a tűnnek, hogy jöjjünk ki órán. Nem fogja Nem menni. elfáradtál? Dob már oda, Enikő! Nem! Na most! Viki, te jössz. Viki, menj! Jó a tangát, Jófi! Kész! Viki már, ezt hagyod? Milyen a Misi fejét? A bajzát! Dehogy megyünk! Legalább jobban hallod, amit mondok. Ne! Húzni ne! Ne! Úristen! Milyen vagy Böncsi? Részét vagyunk. Meg. Szegény Viki, összenyomják. Ez az! Úristen! Fönn van. Kapok. Aha.